Ha egy 3 éves gyönyörű kisfiúról kiderül, hogy nem egyszerűen lassabban fejlődik bizonyos területeken, hanem autista, egy pillanat alatt romba dőlhet a szülők élete. Akkor, ha nincs elég erejük, kitartásuk, hogy képesek legyenek egy rendkívül küzdelmes életvitelre átállni, gyógyszereket kipróbálni, terapeutákhoz járni, elviselni a külvilágból érkező megjegyzéseket a gyerek dürohamai miatt, és keressék az utat, amivel segíthetnek a gyermeküknek és önmaguknak. Rupert Isaacson gyönyörű könyvet írt egy apa nézőpontjából arról, milyen hatással voltak autista kisfiára a lovak, és hogyan költözött az egész család Mongólia hegyei közé, a sámánok gyógyító erejétől megváltást várva. Lóháton ez a címe a könyvnek, de vajon mennyiben segíthet ez a kötet azoknak a szülőknek, akiknek szintén autista a gyermekük? Erről kérdezem Korencsi Mártát, a kiadó szerkesztőjét. Ilyen bensőséges és ilyen belső leírás arról, hogy mit jelent egy szülőnek, amikor megtudja, hogy autista a gyermeke, ezért ez nagyon ritka. Itt egy apuka szemszögéből látjuk a történetet. Amikor különleges nevelésű igényű gyermek kerül a családba, az mindenkinek egy nagyon komoly próbatétel. Ez a könyv kendőzetlenül mesél minden olyan dologról, amin átmennek a szülők, kezdve arról, hogy keresik a terápiát, hogy mit jelent egy házaspárnak úgy nevelni egy ilyen kisfiút, hogy nincsen igazán segítségük, tehát a nagyszülők messze vannak. Egy hétköznapi babysitterre nem lehet egy ilyen autista kisfiút a dűrolmai miatt, mivel nem szobatiszta, nem fogadja el idegenek érintését. Tehát erről kendőzetlenül lehet olvasni, nagyon őszintén, de mind a mellett, és hogy ez ne egy nagyon szomorú történet legyen, rengeteg humorral, iróniával. Rögtön a könyv elején szóba kerül az, hogy ők nagyon-nagyon szeretnék, hogy ne ezek a duralmok uralják a hétköznapjaikat, illetve hogy valamilyen módon kapcsolatot tudjanak teremteni, mert ez nagyon jó le van írva a regényben, hogy tulajdonképpen az autizmus rohan esetében azt jelenti, hogy van egy sajátos kis világa, és az úgynevezett hétköznapi vagy normális világgal nagyon nehéz kapcsolatot találnia, és ez oda-vissza igaz. És itt ebben az esetben, ebben az őszinte vallomásban hamar kiderül, amit azóta egyébként már tudósok is alátámasztottak, hogy az állatok viselkedése is megváltozik, amikor különleges nevelési igényű gyerekek közelébe vannak, illetve a gyerekek viselkedése is megváltozik, kapcsolatot tudnak teremteni a kétféle világ között. Az édesapa, Rohan édesapja, aki a könyv szerzője, lovakkal foglalkozik, rájött arra, hogy a lovak is másképp viselkednek Rohannál, tehát egy egyébként domináns és sokszor kezelhetetlen kanca abszolút egyértelműen a fejét lehajtva alávetettként viselkedik a kisfiú jelenlétében, megadja magát és elfogadja a kisfiúnak akár a szertelen viselkedését is, illetve a kisfiú is egészen másképpen viselkedik az állat jelenlétében. Milyen érdekes, hogy az édesapa már lovakkal foglalkozik, neki meg sem fordult a fejében, hogy lovak közelébe vigye a gyereket. Azt tudni kell, hogy az ilyen kisgyerekek nagyon nehezen viselik a változást, és azért a lovak, aki ismeri a lovakat, azt tudja, hogy ott azért irányítani kell. A kiszámíthatatlanság, vagy ezek a nagyon erős durohamok például nem biztos, hogy minden esetben jók, meg ez akár veszélyforrás is lehet. Tulajdonképpen ez a gondolatiság, illetve a sámánokhoz való nagyon érdekes kapcsolata az apukának, illetve a könyv elején van egy találkozó, amire a kisfiús elmegy, az apuka a bushmanoknak valamilyen jogi támogatást adott, és ott volt egy olyan sámán találkozó, amire elvitte a kisfiát. És teljesen egyértelműen látszott, hogy a kisfiú elfogadja a sámánokat. Tehát a kisfiú viselkedése megmutatta azt, hogy valamiért, ami ott történik, vagy amilyen kisugárzása van ezeknek az embereknek, az rá jó hatással van. És tulajdonképpen innen indult az ötlet, hogy akkor kell egy olyan helyet keresni, ahol a sámánok és a lovak együtt szerepelnek, és így jutottak el Mongóliában. Most innentől jön az, amire nyugodtan lehet azt mondani, hogy maga az őrület, és ez egy őrült ötlet. És hogyha az ember csak a főszöveget olvassa, akkor azt gondolja, hogy ez valami csodavárás, hogy sámánokhoz menni, mert hogyha a 21. századi módszerek nem célra vezetőek, akkor miért keres az ember természeti népeknél, gyógyítóknál segítséget, de hogy ennek voltak ezek szerint racionális okai. Igen, volt már olyan visszajelzés, hogy ez nem biztos, hogy jó ötlet, ha mi azt sugalljuk, vagy a könyv azt sugallja, hogy az autista gyerekeken a sámánok fognak segíteni, és gyógyfüvekkel csapkodják a kisfiú hátát, és nincsen erről szó. A könyvben van egy hölgy, aki egyébként maga is autista, és beszélget az apukával, és ő alátámasztatta azt a dolgot, hogy a ritmikus, rigmusos kántálás éneklés, illetve az, ami ott egy ilyen sámán gyógyító terápián van, az segíthet, vagy jót tehet az autista gyerekeknek, ugyanis ez hat az agyi receptorokra. Tehát ez a ritmusos mozgás, éneklés, tapsolás, stb. Illetve az, hogy ott nem szavakkal beszélnek, hanem van valami egyfajta
hangulata, kisugárzása, illetve ez a könyv végén kiderül, hogy vannak olyan sámánok, akikről ez feltételezhető, hogy ők maguk is autisták. Csak abban a kultúrában ezt a másságot nevezzük egyszerűen röviden másságnak, ezt sokkal jobban elfogadják. Úgyhogy ez egy nagyon érdekes szál, de nem ez a lényege a történetnek, tehát itt nem spirituális utazásról van szó, sőt, nagyon naturalista leírás, iszonyatos küzdelem, és ami számomra nagyon tiszteletet érdemlő és megható, az az őszintesége, hogy rengetegszer kétségbe esik, hol az egyik szülő, hol a másik szülő, hogy vajon tényleg jó, amit csinálnak, de valahogy azt érzik, hogy nekik ezt végig kell csinálni, és azt gondolom, hogy a végén ez a gyógyulás, ez leginkább a szülőkre vonatkozik, tehát ők azok, akik ebben egy picit meggyógyulnak. Egyrészt a házasságuk sem megy szét, mert ez sem titok, nagy esély volt rá. Hogy hát ez nagyon nehéz egyedül, hiszen állandóan váltaniuk kell egymást, alvászavaraik vannak, hogy nem tudnak pihenni, iszonyatos stresszben élnek, és hát ez egy házasságnak sem tesz jót, de ez az utazás, ez közelebb hozza őket egymáshoz, társakra találnak, és hát azért a végén, és ebből a szempontból, ugye az autizmusban nem lehet meggyógyulni, ez nem egy betegség, de egy olyan szintet sikerül végül is ennél a kisfiúnál elérni, ami nagyon kedves momentum, ezt maga az apuka fogalmazta meg, hogy ő nagyon szeretné, ha az ő kisfia hazudna, vagy huncutkodna egyet, mert ez egy olyan intellektuális szint, ami azt jelenti, hogy ő érti, hogy nem a valóságot mondja, hanem valami más. És ez egy nagyon-nagyon-nagyon kedves szál az, hogy ez a kisfiú kimer mondani olyan dolgot, és huncutkodik az apukájával, ami ő is pontosan tudja, hogy ez egy vicc. És ez mind ennek az utazásnak, kalandnak, sámánokkal való találkozásnak, illetve a lovas terápiának köszönhető, amit egyébként az édesapa a mai napig csinál. Tehát ő rájött arra, hogy a lovak közelsége, illetve a lovaglás az jót tesz a különleges nevelésigényű gyermekeknek, és ő mai napig is ezzel foglalkozik, de hát a saját fiánál ismerte meg ezt a lehetőséget. És hát azért a történet végén a kisfiúnak is lesznek barátai, ami nagyon megható, mert az autistáknak a kapcsolatteremtése vagy a kommunikáció sokszor nehezen működik, és ez egy nagyon-nagyon komoly reménye volt az édesapának, hogy az ő fia nem úgy fogja leírni az életét, hogy nem lesznek soha barátai. Lóháton egy gyógyulás igaz története. Rupert Isaacson könyvét a Partvonal kiadó jelentette meg. Mindenkinek szívből ajánlom. Köszönöm.